Na, ez egy kanál. Várj, még öntök rá, hogy nem mondjátok azt, hogy csalok. Így. Kicsi félre. Az előbb kis kanállal ment, de most nagyja. És bemelegít a pia. Well, bafogtak. Ez bafogtak. Hú, ebben. Bazd meg, ide jött az egész. Ez rosszabb, mint a hányás. Esküszöm. Én ezt még egyszer meg nem csinálom, de több emberek fogunk baszni. És még egyszer 2 óra, hajnali 2:47-kor még meg nem csinálom. Ez baszott. Na, most már jó. Ez baszott szar. Rosszabb, mint a hányás. Igen. Szó szerint megremeg tőle a lábam. Ezt nem edem, hogy elrögöm. Ez beleg. Hallod? Ez nagyon durva volt. Hallod, annyit éreztem, hogy így összetapadt az egész szám, és nem kaptam levegőt. Ezt ajánlom minden kedves ismerősömnek, nézzék meg.